Na, szevasztok! Múltkor kaptam egy üzenetet az egyik nézőmtől. Azt hiszem egy 2 év ezelőtti, szóval nem tudom mikori videóról, hogy legyen kérdezfelelek. Jó, itt van, megcsinálom. Első kérdés. Na, első kérdés. Hosszútál már videóban? Nem. Még egyik. Rákerestem magamra kérdés-válaszok izé. Azt úristen, olyanokat vannak, hogy MC meleg. Nem meleg, csak homo. Bár nem tudom mi az, csak szeretem, ha mondom, hogy homodik. Hát, na. Mikulás. Boldog karácsonyt. Nem látszik a kamerá. Ó, gyerekek! Wow. Oh. El van, ha már hónapozik. A büdös. Na, szóval, meg aztán volt még egy kérdés, hogy nekem ha van kutyám, van. Hogy hívják? Hogy hívják? Hány éves? Hol laksz? Hány éves vagy? Mi volt? Mi a neved? Nem Attila vagyok, az a nevem. Nem Attila vagyok. Nem úgy az Attila? Nem. A kutyám, úgy hívják, hogy Silla. Hány éves vagyok? 14. 14. Faluban lakok. Faluban lakok, Vallai mellett, Románia mellett, a határ mellett. Szóval minden mellett én lakok. Jó, hogy most mit levágva. Iratkozzatok fel, mert minél több megtekintés, annál több videót fogok most csinálni, remélem. Nekem lesz is időm, mert holnaptól suli van. Ugye holnap lesz holnap lesz 5-e, hétfő. Szóval ezt amikor nézitek. Feltöltés vasárnap. Ez nem jó jár. 2 óra. Most sem menni a reggelig tart, hogy binyolod. Az ott mi a háttérben? Az ágyam. Ott lent van a gépem. Csak ahhoz nincs meg pont a gépház. Utakáljon. Szóval ennyi. Akartok dolgozni, menjetek Németországba. Fú, gyerekek. Nekem most nincs kedvem semmihez. Csak ülnék azt. És nyomdám. Telefon.
Ja igen, a gépem szervizben van. Gépem a szervizben van. Yeah! Gépem szervizben van, úgyhogy nem tudok más csinálni. Tabról veszek fel videót, feltöltöm a YouTube-ra, lájkoljatok, iratkozzatok fel a videóra. Sziasztok!